Tisztelt Kongresszus! Az évtizedes távlatokról szőtt tervek helyett ma az oltás ellenesekkel szemben kell mozgósítani az erőinket. Az oltás életet ment, és csak az oltás ment életet. Aki tagadja ezt az igazságot, aki inkább hagyná meghalni az embereket, az valójában és szó szerint a magyarok lét érdekét veszélyezteti. Tehát mindenkit arra kérek, hogy oltassa be magát. Nem oltatja be magát, rá fog jönni arra, hogy csalfa remény, hogy elbújhat oltatlanul a vírus. Ez egy olyan vírus, amelyik meg fogja őt találni. Hajnalban indult az orosz támadás Ukrajna ellen. Vladimir Putyin orosz elnök azt mondta, katonai műveletet indítanak a Donyeck-medencében. Hétfőtől megszűnik a kötelező maszkviselés, nem kell védett cégi igazolvány a rendezvényekre, nem lesz kötelező az oltás a pedagógusoknak. Megjelent a Magyar Közlöny, hivatalossá vált Gulyás Gergely miniszter korábbi bejelentése, kivezetik a még hatályban lévő járványügyi korlátozásokat. Ne legyünk gyerekek, voltunk már, tehát nem érdemes felnőtt fejjel is ezt játszani, viselkedjünk komolyan. Tehát értsük meg a világot, ami körülvesz bennünket. A vakcinát gyárokban gyártják, azoknak tulajdonosaik vannak, pénzért adják. Azok nyereséget akarnak realizálni. Nem azért tették be a pénzüket a gyárba, hogy veszítsenek és jótékonykodjanak, hanem azért, hogy profitot tegyenek szert. Ilyen az élet. Ne figyeljenek oda arra, amit mondok. Egyetlen dologra figyeljenek, amit csinálok.